Szép estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfó nézőit október 15-én pénteken. Az egészséges életmód került fókuszba a Jancsárpiacon, az érdeklődők 4 napon át színes, változatos programok keretében ismerkedhettek meg az egészségtudatos, környezetbarát életmóddal. Csütörtökön kezdődött meg a fehérvári családi életmód hétvége a Jancsárkert termelői és biopiacon. A piacot működtető egyesület a 4 napos rendezvényen szerette volna a helyi közösségek családok részére több oldalról bemutatni, mitől lehetne egészségesebb, szebb és jobb az életük, mind lelkileg, mind testileg. A programokkal minden korosztály számára sokrétű kínálatot nyújtottak. Cél az egészségmegőrzés, az újrahasznosítás megismertetése, a környezetbarát technikák bemutatása és a mentális egyensúly megtartásának elősegítése volt. Alkalmanként rendezvényeket szervezünk, amikor a testi, fizikai egészség, az egészséges táplálkozásokon kívül a lelki egészséggel, mentális egészséggel, vagy a mozgással, mint minden fontos szerepe van az egészségnek, kezdtünk el foglalkozni. Hát így jön egy termelőpiachoz ez a komplex egészség és az egészséghez vezető életmód fogalma. Az első napon az 1 éves születésnapját ünneplő fehérvári Éléstár bevásárló közösség hagyományos egészséges kézműves és háztáji termékek, élelmiszerek kis piacára várták törzsvásárlóikat, illetve mindazokat, akik elkötelezettek az őstermelői áruk iránt és összekötik a tudatos vásárlói igényt a termelők kapacitásával. A tudatos életmód jegyében olyan vásárlóinkat hívjuk ezekre a napokra, akik valamiféleképpen az egészséges életmódot választják, és tudatosak arra, hogyha akár nem is a piacnapon, a szombati piacnapon, hanem egy alternatívaként egy csütörtöki előrendelés alapján működő átadó napon nálunk a bevásárló közösségnél részt vesznek. Pénteken a gyerekeké volt a terep, egészségtudatos és környezetbarát életmódra nevelő játékos foglalkoztató program várta az általános iskolás csoportokat, amelynek keretében hallhattak arról is, miért fontos az újrahasznosítás és hogyan, mit lehet tenni ennek szellemében környezetünkért. Nagyon érdekes, interaktív kiállítás fogadja itt őket, ahol játékosan a környezetvédelemmel, logikai feladatokkal tudnak megismerkedni. Ugye középpontban az életmódunk áll, hogy hogyan tudunk tenni a környezetünkért. Lesz mézkóstoló, illetve meg lehet tekinteni a gyerekeknek, hogy hogyan készül az almalé. Valamint a Deponia Kft. Is eljött, szelektív hulladékokat mutattak be nekünk. Szombaton Cserpakovics András polgármester is megtekintette a rendezvényt, hiszen a városvezető számára is kiemelten fontos a környezettudatos életmód népszerűsítése. Nagyon jó kezdeményezés, alapvetően egy civil háttere van. Maga a Jancsárpiac is, mind azt hiszem, hogy ennek nagyon jó és méltó helye azok a szervezetek, amik megjelennek. Életmódról sokat beszélünk, hogy ez miért fontos, az talán egyre több embernek egyre egyértelműbb és nyilvánvalóbb. Mindenki próbál valamit tenni, de a család szó itt azért is nagyon jó, mert egy közösségre is utal, és arra utal, hogy egy közösségnek kell a gondolkodását átalakítani, mondjuk az életmód tekintetében, egyáltalán a mindennapi életvitelünk vonatkozásában, és ezt hiszem egy ilyen napon jó lehet népszerűsíteni, jó lehet információt átadni, jó lehet az edukációt a fiatalok irányában megvalósítani a gyermekek tekintetében, akik aztán egyébként majd nevelik a szülőt, nagyszülőt, és mondom, ráadásul egy olyan helyen, ami önmagában is az életmódról szól, hiszen a Jancsárpiac termelője erre mindig is nagy figyelmet fordítottak, úgyhogy szerintem nagyon fontos és jó dolog, hogy egymásra találtak a szereplők, és így ez a több napos rendezvénysorozat. Itt most a szombatot tekintve, mint csúcsnapot vonatkozásában különösen ez itt ki tudott alakulni, és programként megvalósul. A 4 napos találkozó másik ötletgazdája és szervezője, a Székesfehérvári Közösség és Kulturális Központ szakmai vezetője, Igaz Krisztina, kivételes lehetőségnek tartotta, hogy újra fajsúlyos programokkal mutathatnak utat az egészséges életmódhoz. Már második alkalommal szervezzük meg a Fehérvári Családi Életmód hétvégét. Ebben a 4 napban, aki ide érkezik ki a Jancsárkerthez, mindennel találkozhat. Igyekeztünk olyan programelemeket összeállítani, ahol a testi, lelki egészséget is tudjuk egy kicsit támogatni. Olyan workshopokkal is készültünk, ami a környezettudatosság és a fenntartatóság érdekeit szolgálja, akár öko csomagoló eszközök készítése, akár újrahasznosítással kapcsolatos, akár a könyvek újrahasznosításával kapcsolatos programok és workshopok is vannak.
tényleg az a célunk, hogy a családokat is megszólítsuk, és már a gyerekeken keresztül a környezetudatosságra neveljünk mindenkit. Az egészségfejlesztési iroda jóvoltából különböző felméréseken vehettek részt az érdeklődők. Vércukor, koleszterin és vérnyomás mérés egyaránt szerepelt a kínálatban. A mai napon dietetikai tanácsadással készültünk, ezen kívül vérnyomás, vércukor és koleszterin szintméréssel. Ezzel várjuk a kedves érdeklődőket itt az egészségügyi sátorban. Ugye ez az évközben is természetesen dolgoznak, ugyanakkor nagyon fontos, hogy megszólítsák. Mennyire érdeklődőek az emberek az ilyen vizsgálatok iránt? Az emberek szerencsére nagyon érdeklődőek. Én úgy gondolom, hogy Fehérváron kiemelten fontos számukra az egészséges életmód. Ezen belül ugye, vagy ezen kívül a szűrővizsgálatok, illetve az egészségügyi programok, mint például ugye, amiket a mai napon is találkozhatnak, illetve ezeken kívül még a gyógytorna tanácsadás, a mozgásos programok, illetve a további szűrések, amelyek a városi egészségnapokon megtalálhatóak nálunk. A program kavalkádból nem maradhattak ki az Örömvilág Tudatosság Központ tanácsadásra épülő foglalkozásai sem. Tomek Noémi és terapeuta társai számára kihívás, hogy egy ilyen találkozón is segítséget nyújtsanak. Nagyon örülünk, hogy meghívást kaptunk erre a programra, mert azt gondolom, hogy Székesfehérváron mi vagyunk azok, akik a legszélesebb spektrumon átfogjuk a tudatosság, a test és a lelki egészség témakörét. 14-en vagyunk ebben a központban, és 14 különböző területet fogunk össze, több mint 50 szolgáltatással. Ez mindegyike az egészségről szól, és nem csak a fizikai egészségről, hanem mi úgy gondolkodunk, hogy a fizikai egészség és a lelki egészség egymással összefügg nagyon szorosan. Így hát a coachingtól, a különböző coach szolgáltatásoktól, a tanácsadásokon keresztül olyan testi kezeléseink is vannak, amelyek részben a test energetikai rendszerét tudják átdolgozni, gondolok itt akár az Axis Bars-ra, vagy olyanok, amelyek egészen a masszázsig vagy a manuál terápiáig különböző konkrét elváltozásoknak a gyógyításában tudnak segíteni a klienseinknek. Emellett különböző olyan témáink is vannak, amelyek már inkább egy kicsit a spiritualitás felé nyitnak, és amelyek a lelki fejlődés és a szellemi fejlődés egy más aspektusát mutatják meg az érdeklődőknek. Meditációkat tartunk, theta healinggel foglalkozunk, de foglalkozunk például fototerápiával is, amely arról szól, hogy a jobb és a bal agyféltekérnek a kicsit összezavarásával hogyan tudunk újszerű élményekhez jutni, és hogyan tudjuk a saját válaszainkat megtalálni a problémáinkra. Úgyhogy mi egy teljes spektrummal jöttünk ide most ki, és a kollégáink részben ilyen kis egyéni sátrakban egyéni kezeléseket folytatnak, tehát akár az asztropszichó tanácsadást is egyébként ide sorolhatom, illetve vannak olyan csoportos foglalkozásaink, amelybe itt most bele lehet kóstolni. Gondolok itt akár a családállításra vagy a fészjogára. Az eddigi tapasztalatok alapján mennyire lett népszerű, mennyire választják ezt, hiszen a tudatosság itt alapvetés? Hát nekünk ez a munkánk, és ránk van igény, tehát ezért jött létre maga az egész központ is. Én évekkel ezelőtt ezt egymagam kezdtem el, és valahogy mindig hozzám csapódott valaki. Valaki mindig jött, hogy ott, ahol én dolgozom, volna egy kis hely annak, hogy ő is dolgozzon, és aztán valahogy többünknek, akiknek nem ez volt korábban a hivatása, ez lett a hivatása, és ma már tényleg egy olyan befogadó térként működtetem az Örömvilág Tudatosság Központot, ahol folyamatosan megjelennek azok az emberek, akiknek erre igénye van. Én azt gondolom, hogy elég széles spektrumon tudunk segítséget nyújtani, és ezt igénylik is. Nem csak Székesfehérváron, hanem nagyon sokan jönnek el és látogatnak el, nem csak az ország másik feléből, de külföldről is hozzánk. Az Orgasmic Life programjainak célja, hogy segítsen felszabadultan, önazonosan megélni önmagunkat. A segítségükkel minden korosztály közelebb kerülhet az erőhöz, az örömhöz, az intimitáshoz, hogy boldog és felszabadult lehessen az élet minden területén. Mai világunkban, ahogy felgyorsult életet élünk, nagyon-nagyon elsikkad a kommunikáció a párkapcsolatban és az intimitás. Ez a két olyan sarokpontja ennek a dolognak, ami hogyha megbicsaklik, akkor onnan elkezd ketté válni a két félnek az élete, és bizony ez az olló, ha elkezd kinyílni, akkor nem lehetetlen, de nehéz bizony visszatalálni egymáshoz. A változások, az élet, ahogy megy előre, sok olyan nehézséget állít a párkapcsolat elé, amivel meg kell küzdeni, és hogyha ezek nincsenek feloldva, nincsenek megbeszélve, akkor bizony ott elhidegülés lesz, és előbb vagy utóbb nagyobb-nagyobb problémákban jelentkeznek ezek a minőségi párkapcsolat helyett. Nehéz megszólítani az embereket? Mi a tapasztalata? Amikor már felismerik a problémát, akkor könnyebb.
de akkor is be kell ismerniük maguknak, hogy itt bizony segítségre van szükség. Akik ideig eljutnak, ővelük nagyon-nagyon szépen és jó minőségben lehet már dolgozni, és azt mondhatni, hogy akik elgondolkodnak a válláson, azoknál a házasságmentés legalább 50%-ban sikeres. Tehát meg lehet fordítani ezeket a helyzeteket. Nagyon sokan viszont nem tudják, hogy milyen problémák vannak, mindent besöpörnek a szűnyeg alá, hogy sajnos megelőzés és figyelemfelhívásra van szükség, hogy felismerjék a helyzetet. A sokszínű programok mellett természetesen nem maradhattak el a kézműves workshopok sem, és a hagyományos vásárnak is otthont adott a Jancsár piac. Az idén is bebizonyosodott a tartalmas közösségi programok vonzóak a város apraja nagyja számára. A Fejér megyei Agrárkamara idén is megrendezte megyenapi vásárát a palotai kapu előtti téren. Rendezett vásár mindent igényt kielégítő árubőséggel várta a vásárlókat. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Fejér megyei szervezete ebben az évben is megrendezte hagyományos vásárát, amelynek az idei évben a palotai kaputér adott otthont. A vevők nem csalódhattak a napsütéses szeptemberi napon, a Mezőföld legkiválóbb kézműves termékeiből válogathattak. A találkozóról nem hiányozhatott a Fejér megyei méhész társadalom doyenje, a Sárszentmihályi Nagy Gyula sem, aki ugyan leköszönt a megyei szervezet elnöki tisztségéről, de továbbra is a méhészetben hasznosítja kivételes szakmai tudását. 150 családdal méhészkedünk, már jó pár éve, 25 éve. Igyekszünk minél több fajta mézet előállítani, épp azért nagyon sokat vándorlunk. Az összes mézünket úgy adjuk el, egy éve körülbelül olyan 70 mázsa körül szoktunk termelni, és azt mind üvegezve adjuk el a vevőknek. Nagyon fontos az ilyen termelői vásárok, hogy megismerjék a mézeket, itt lehet kóstolni is, és nagyobb közönséggel találkozunk, mint a piacon. Elnökként hosszú ideig vezetted az egyesületet. Hol tart ma a méhészet Fejér megyében? Fejlődött a méhészet, tehát kialakultak tradíciók, tehát olyanok, hogy akik ebből élnek meg, egyre többen vannak, akik ebből élnek meg a méhészetből, viszont kisebb méhészetek azok megszűntek az utóbbi időben, most már nincsen munkanélküliség, és kedvezőbb ajánlatokat kaptak az eredeti szakmájukban a méhészek, és visszamentek oda, jobban lehet keresni. Sajnos a méhészetben a mézárak nem tartottak lépést az áremelkedésekkel, követtük mi is az árakat, de a sok eszköz, meg az egész munkafolyamatok nagyon drágák, tehát többet kell dolgozni, több családdal kell foglalkoznunk, hogy meg tudjunk belőle élni. A székesfehérvári Szent István mezőgazdasági élelmiszeripari szakgimnázium és szakközépiskola diákjai és pedagógusai is kint voltak a vásáron, hogy a tansütőde kiváló minőségű, a fogyasztói igényeket figyelembe vevő termékkínálattal csábítsák standjukhoz a vásárlókat. A Székesfehérvári Szent István iskola 2020. július 1-től a Kisalföldi Agrárszakképzési Centrum részeként működik. Profiljában változás nem történt, továbbra is mezőgazdasági és élelmiszeripari ágazatban képzünk tanulókat. A jelen eseményen a vásári termékekkel gondoltunk megjelenni, sós és sajtos perecet, köményes túrós pogácsát, könnyű és nehéz sós teasüteményt, illetve az iskolánkra jellemző Szent István kekszet hoztuk ki. Mennyire népszerű ma ez a képzés? Hát jelen pillanatban a pékcukrász képzésünk a legnépszerűbb, ebben a szakmában, vagy erre a szakmára készítünk a legtöbb tanulót. Mezőgazdasági képzéseinkre meg elsősorban olyan elhivatott fiatalok érkeznek, akik már otthonról hozzák a mezőgazdaság szeretetét. Bakiné Mátyus Zsuzsanna is a természetes alapanyagok elkötelezett híve, szörpjei, lekvárjai és méze is a legmagasabb szintet képviselik, köztük olyan különlegességekkel, amelyek egyre inkább meghódítják a vásárlókat. 15 féle szörppel készültem, 8 féle mézünk van, és 9 féle lekvárt hoztam. A szörpjeink azok hidegen készülnek, tehát nem forralással, hanem a cukorszirupba nyersen beleturmixolva vannak a gyümölcsök, ezáltal megmarad a vitamin a gyümölcsökből, káliumszorbáttal vannak tartósítva, ez egy természetes tartósítószer. A lekvárjaink szintén saját megtermelt gyümölcsökből készülnek.
dunsztolással, illetve hát ugye főzéssel. A mézeinket vándorlással tudjuk elérni, hogy ennyiféle mézünk legyen. 150 méh családdal méhészkedünk, az ország egész területét járjuk a különböző mézek, fajta mézek eléréséhez, hogy ennyiféle mézünk lehessen. Milyen tapasztalatai vannak? Megszokták az emberek, hogy az őstermelői termékek kicsit mások, nagyon mások? Tehát vásárolják, népszerűek? Igen, én úgy gondolom, hogy egyre többen szeretnék a termelőit, a hazait vásárolni. Bízom benne, hogy még többen átállnak, illetve szeretnék ezeket vásárolni, mert azért, amit tudjuk, az áruházakban nem feltétlen termelői, hazai termékeket lehet kapni. A tabajdi Jármi Manufaktúra 2013-tól készíti kiváló minőségű kézműves kecsketejes szappanait és naturkozmetikumait, amelyek kizárólag természetes alapanyagokból készülnek. A kereslet egyre nő erre a termékre, hiszen a kecsketej magas tápértéke és a gondosan megválogatott összetevők élénkítik a bőrt és hozzájárulnak az egészség megőrzéséhez is. A termékeinkben kecsketej van, és kecskéket tartottunk, és azon gondolkoztunk, hogy lehet a tejet még értékesíteni a sajton kívül, és több mint 8 éve találtunk rá erre a lehetőségre. Ez nyilvánvaló, hogy verseny is tulajdonképpen. Hogy bizonyosodott be, hogy erre van kereslet? Leginkább az internet által, tehát a szappant jól lehet értékesíteni interneten keresztül, webáruházban elküldeni futárszolgálattal, és ott hamar visszajelzést kapunk, hogy jó-e a termék. Mit kell tenni azért, hogy a kétségtelenül kiváló minőségű termék kellendő is legyen? Sokat kell vele foglalkozni. Reklámozni kell, marketinggel, ott valóban nagy a verseny, ahogy ön is mondta. Tehát működik a dolog, és folyamatosan fejlődni kell, tehát egyre többféle különböző szappanokat ad a vásárlóknak? Igen, a kínálatot mindig bővíteni kell, azt látjuk. A visszatérő vevőink vannak, ennek nagyon örülünk, mert úgy gondoljuk, hogy a termék az megfelelő, és emiatt térnek vissza, de mindig keresik az újat. A kis család a rendszerváltás óta foglalkozik méhészkedéssel, ma már az egyik legismertebb termékcsalád az övék, amelyek között megtalálható a termelői méz, a virágpor és a propoliszos termékek is. A mézfogyasztók körében egyre népszerűbb családi méhészet tagja Norbert, aki az elmúlt évtől a Fejér megyei Méhészek Egyesületének elnöki tisztségét is betölti. Most már több éve résztvevő vagyunk mi is a megye korzónak, így a családi méhészetünkkel. Nagyon örülünk minden évben a meghívásnak, és nagyon örülünk neki, mert így tudunk találkozni a vevőkkel rendesen, meg új vevőkkel igazából. Megismertetni, megkóstoltatni a finom mézünket. A méhésztársadalom különös helyzetben van, de azt gondolom, hogy a koronavírus járványtól függetlenül is ez működött. Igen, nekünk a járvány viszonylag jót tett, mert az emberek elkezdtek keresni a természetes gyógymódokat, illetve megelőzést téren, úgyhogy egyre több vásárlónk van, hála égnek, de vásárok ugye az sajnos az nem volt annyi, mint szerettük volna így a vírus miatt, de próbálkozunk. Milyen jövőképe van a Fejér megyei Méhészeti Egyesületnek? Most a héten léptük át ismét az 500 főt, 504 fő van most, ha jól emlékszem, az Egyesületben, és még azért érkeznek többen is majd, bízok benne, hogy szépen megyünk tovább. A termelő-vásárló találkozó ezúttal is sikeresnek bizonyult, megerősítve, hogy a mezőföld terményei és termékei kelendőek és jó hírét viszik a megyének. Befejeződött az idei Magyarok Kenyere 15 millió búzaszem program. A megyeházán köszöntötték a gazdákat, és járképesen átadták az adományokat az ebben részesülő civil szervezeteknek. Az eseményt megtisztelte jelenlétével Jakab István, az országgyűlés alelnöke, a MAGOSZ elnöke is. Újabb mérföldkőhöz érkezett az idén 11 éves Magyarok Kenyere jótékonysági program, hiszen már több mint százszorosára nőtt a gazdálkodók által szolgáltatott búzaadomány mennyisége az első évhez képest. 2021-ben is több ezer gazda ajánlott fel búzát a rászoruló magyar gyermekeknek és családoknak. A Fejér megyei gazdák a hagyományokhoz hűen ezúttal is élen jártak az adományozásban. Őket köszöntötte a megyeházán Jakab István, a Magyar Gazdakörök és Gazdaszövetkezetek Szövetségének elnöke, az országgyűlés alelnöke.
az a meggyőződésem, hogy az emberek érzik a súlyát annak, hogy nagyon sok család szenved szükséget, és kell, hogy segítsenek. Egy közepes gabonatermésünk volt, és a magas gabonára ellenére a gazdák, a jó szívű adakozók most is segíteni kívántak. Már túl vagyunk az első összesítéseken, úgy néz ki, hogy az eddigieknek megfelelően tudunk segíteni azoknak, akik az előző esztendőkben is sokat tudtunk segíteni. Pontos kérdés, hogy hova jut el, nyilván a Kárpát-medencei rászorulók megkapják, az idei évben azonban a hírek szerint természetesen a kórházak, illetve a hagyományos módon a Mátai Szeretetszolgálat is részesül az összegyűjtött búzából, lisztből. Ha országosan nézzük, illetve Kárpát-medencei szinten értékeljük az eredményeket, akkor közel 500 szervezet az, aki segítségünkre van abban, hogy megtaláljuk azokat, akik igazán rászorulnak. Egy dolgot tudunk garantálni, hogy minden egyes búzaszem azokhoz jut, akiknek azt a gazdák szánták. Kiemelten a református szeretetszolgálat, az ökumenikus szeretetszolgálat, a áltaiak segítsége nagyon fontos szerepet tölt be a program teljes véghezvitelében. Az a meggyőződésünk, hogy ezek a nagyobb szervezetek hatalmas tapasztalattal, kapcsolatrendszerrel bírnak, és nagyon-nagyon sokat segítenek, hogy célba jussanak az adományok. Kiemelten kezeljük természetesen most is Csaba testvér árváit, kiemelten kezeljük természetesen most is a Kárpátalja nagyon nehéz helyzetben lévő családokat. El kell mondjam, hogy Beregszázban egész esztendőben a magyar gazdák adományából őrölt lisztet, lisztből készítik, sütik a kenyeret egész esztendőben, és nincs olyan magyar ember, akinek ne legyen az asztalán kenyér. Úgyhogy úgy érzem, hogy ezen túlmenően épp itt Fejér megyében kaptuk az adományt, ami vetőmagként megy ki Kárpátaljára, de nem csak a itteni adományból, hanem egyre több nagyon mennyiségű vetőmagot tudunk a kárpátaljaknak szállítani, és talán arra is rá szeretném irányítani a figyelmet, hogy a vetőmag termesztés a határon túl nagyon fontos feladatunká vált, mert nem csak halat, hanem hálót is szeretnénk adni, és amit külön ki kell emeljek, hogy a határon túli területekről gyűjtött adományok lassan megközelítik az anyaországban gyűjtött adományok mennyiségét, és létszámban pedig szintén közel vannak. Tehát azt kell mondjuk, hogy az egész Kárpát-medence összefogott az adománygyűjtésben, de összességében a diaszpórában élő magyarság is bekapcsolódott, tehát most már egyre sikeresebben tudjuk ezt a programot megjeleníteni a nyilvánosság előtt, egy kicsit közelebb hozva a vidéket és a várost is. Büszkék lehetnek a Fejér megyei gazdák is, hiszen a gazdatársadalomban mindig is jelenlévő segítő szándéknak szervezett keretet ad a Magyarok Kenyere program, ami egyúttal a nemzeti szolidaritásnak is kiváló példája. Az idei évben 4 gyűjtőponton keresztül 18.480 kg lisztet sikerült megőrölnünk, és a mai napon ezt jelképesen át fogjuk adni, ezeket a liszteket, lisztadományokat azoknak a szervezeteknek, akik a rászoruló gyermekeket gondozzák. Úgy gondolom, hogy Fejér megye élen jár ebben a programban, és az idejében megtapasztalható nehéz időjárási körülmények ellenére is sikerült a tavalyi évhez képest nagyobb mennyiséget összegyűjteni, úgyhogy hálásan köszönöm a gazdálkodóknak a nagyvonalú felajánlásait. Nagyon fontos, hogy az alapítvány a teljes Kárpát-medencét fedi le. Igen, is így van? Igen, idén is a teljes Kárpát-medencére vonatkozik az adománygyűjtés is, és ezt követően pedig a rászoruló gyermekeknek is Kárpát-medence szinten juttatjuk el az adományokat. Fejér megyéből is fogunk küldeni a Kárpát-medencébe, de olyan nagy mennyiséget sikerült idén is
adakozni a gazdáknak, hogy itt megyén belül is tudunk eljuttatni a szervezeteknek. A programban különleges felelősség hárul a jövő agrárszakember nemzedékére is, hiszen a magyar mezőgazdaság következő időszakában a szakmai alázatuk és tudásuk mentén kell az ágazat fejlődését megvalósítani. Az idei év is sikeres volt, és az ifjú gazdák is nagy örömmel vettek részt a Magyarok Kenyere programban. Azt gondolom, hogy minden résztvevőnek ez egy rendkívül fontos program, és nagy örömmel támogatjuk mi is a gazdakörön belül. A tagjaink az idei évben is felajánlották a búzaadományokat, és örömmel veszünk részt a mai napon az ünnepségen, ahol megtörténik a lisztadományok átadása. Az ifjú gazdák számára nyilván fontos, ugyanakkor az is fontos, hogy most már teljes jogú tagjai az agrárgazdatársadalomnak. Ez megerősítést jelent önöknek? Igen, azt gondolom, hogy az ifjú gazdák aktívan részt vesznek a gazdaságban. A generációváltás az már valóban folyamatban van. A mindennapokban ott vagyunk, a gazdaság mindennapjait irányítjuk, illetve aktívan együtt dolgozunk az idősebb generációval. Ezért mindenképpen fontos, hogy az ilyen programokban is részt vegyünk, illetve képviseltessük magunkat a különböző agrárrendezvényeken. A találkozón az ünnep nem csak a búza összeöntésről és az új kenyér alapját képező lisztről szólt, hanem az összefogást, az együttgondolkodást, a közös szellemiséget is köszöntötték a gazdák és azok a szervezetek, akik idén is részesültek az összegyűjtött adományból. Kedves nézőink, köszönöm figyelmüket, találkozunk a jövő héten, viszontlátásra!